Ma megint éjszaknak tartok, de most a szigetnek a jobb oldalán megyek északnak, majd megpróbálok berakni egy térképet, és ez az út, hogyha elég ügyesen megyek, akkor ez így végig a tengerpart mellett fog meg dzsungelen keresztül menni. Ez is volt a terv, mert amúgy van gyors út, ahol végig szépen leaszfaltozva jól lehet haladni, de ez izgalmasabbnak tűnik, és ez végig így a tengerparton fog vinni, ha minden igaz. Úgyhogy majd útközben megpróbálok mutatni még helyeket, ha úgy alakul. Azért ezt rossz látni, lehetne ilyen is ez a hely végig, de sajnos helyezte ilyen. Ettől független a víz fele gyönyörű. Na, megálltam egy pihenőre kávézni, meg eszem is egy levest, ha már találtam egy ilyen helyeknek való helyet. Reméljük jó lesz. Így néz ki a hely. Ilyen kis kifőzde. De egész sokan vannak ott, képest ez egy kihalt falu. Engem egyből lóba intettek a hollandiai szolgálatnál, hogy ne igyak jeget, mert jaj, azt házilag csinálják. Hát baromira nem házilag csinálják, még a legutolsó útszéli büfébe is úgy hozzák ki a jeget távolabbról. Mostanáig ez az egyik legfinomabb leves, amit sikerült enni. Adtak hozzá a szokásos jó sok zöldet, mindenféle kenés izét, kencét, csöppet, de nagyon jó. De nem kell bele, mert nagyon jó maga az egész lé. Ciao. Útba esett egy ilyen méhfarm. Méhészet, magyarul gondolom. Úgyhogy megnézzük, hogy ez milyen. Eléggé kis eldugott helyen van, de reméljük, hogy jó lesz. Hát ez nagyon menő. Na, azt hiszem, itt el leszek egy darabig. Kértem egy ilyen házi kombucsát. Kombucsa? Kombuka? Hogy kell ezt mondani? És valami baromi jó. Rendesen meg van tolva mézzel. Majd elmegyek, szerintem itt lesz ilyen vezetett túra is 11-kor. Szerintem azon majd részt veszek. One pineapple only give you one fruit, and it takes 1 or 2 years for one pineapple. 2 years, one pineapple. No, after we cut a pineapple, the plant will die slowly. But if they will give you a lot of baby plants like this, we need to cut them and replant them in another place, and we'll give you another pineapple. The tiny one. Yeah. And that's the biggest. I did not getting any bigger. Oh. That's it. Yeah. And it also take 2 years to grow that big. Yeah. In Phuoc, we're really famous about the peppercorn. So you may see we grow some peppercorn here. This is the one that we use to make the black pepper and also white and red pepper. Yeah, all type peppers, all from same plant. If we want to make the black pepper, we take the green one right in the sun, we turn to the black pepper. Yeah. With the red one, we wait for the green to be very bright and it turns to the red pepper. You may see there's some red pepper here. There's one that's on the round here. Is that the red pepper? Yeah.
And with the white paper, could you guess like this and peel up the skin and it become white. And some people they put it in the water to make the skin suffer, so they easier to peel them up. Oh no, yeah. Here are the cinnamon tree. Cinnamon is from the bark of a tree. The one to make the powder, the cinnamon stick. पत्ता दिखेगा ना काला I stay in the one some incense, they made the smoke, and the smoke we have to calm the bee down. Okay. Yeah. You read this later first, see what he's doing. He's moving the bees away. There's only 1 inch for the bee. These are the friendly bees. They're not going to bite us. What? See, this is the beehive. They are planting. Ta-da! You can see how they busy working on here. Yeah, they just want to do their job and they don't care much about us. And Yeah. queen bee is laying an egg right now. Yeah. Cause my heart is on hold on, so I need you to play on, play on. Erről még kevés szó esett, de Vietnámban a legtöbb WC-ben van egy ilyen bombas, nem tudom mi a magyar neve, egy ilyen, hát slag, bide. Mégis nem bide, mert ez egy slag, és ez valami eszméletlen jó megoldás, úgyhogy ha egyszer fel kell újítanom a fürdőszobát, akkor biztos, hogy beszerelek otthonra is egy ilyet hasznos, meg végül egy környezetbarát. Ez a hosszú út itt, ez volt a régi repülőtér a szigeten. Azóta van egy új repülőtér nyilván, de már az sem elég, úgyhogy most építenek egy még nagyobb repteret. De ez volt az eredeti reptér a szigeten. És gondolom ez volt a régi reptér épülete. Ennyi maradt belőle. Ugye közelebb megyek, megnézzük. Hey. Szóval ennyi maradt a régi reptér épületből. Belakták. Cause I need you to play on, yeah, I need you to play on. Itt lehet kapni duriánt is most, csomó helyen, ugye? Itt termesztik a szigeten. De én már ettem Saigonban duriánt, és most nem akarom bevinni a szállásomra, valószínűleg nem engednének be vele. Pedig nagyon jó finom édes íze van, és szerintem nem büdös, de van egy jellegzetes szaga, az biztos. De ízre nagyon finom édes egyébként. És akkor így kikéred itt, felvágják neked, kiszedik a belsőt, belerakják egy dobozkába, és viheted is. Még mindig Phuokon vagyok, és ma eljöttem ebbe a Gics faluba, ahol már jártam egyszer, itt délen. Igazából csak azért, hogy kipróbálsam ezt a kábelkárt, ami itt van, ez a világ leghosszabb ilyen felvonója. Úgy annyira durván sok az építkezés idefele, hogy hát én robogóval jöttem, ugye, masszívan televert porral az összes teherautó, meg locsolják az utat, tehát nem a legszebb ruhába érdemes idejönni, vagy hozni kell váltóruhát, mert masszívan koszos leszel az úton idefele. Vagy fogj egy taxit, egy autót, egy Grabet, valamit, és azzal gyere, és akkor nincs ilyen problémád. Na, itt vannak Pompei romjai is. Van itt minden, nem kell menni sehova. Csak ide eljössz, és itt mindent megnézel. I'm calling you, cause I need you to play on, yeah, I need you to play on. Cause my heart is on hold on, so I need you to play on. Remélem látszik a boldogság az arcomon.
Szóval elvileg 360 fokban el lehet majd látni, de ha besúfolnak mondjuk 30-40 embert, akkor nem hiszem, hogy bármerre nagyon el fogok látni, de megpróbálom. Megnézzük, mit sikerül. Megindultunk rendesen. Megy rendesen. Ó! Szóval ez a kabinos felvonó, ez a világ leghosszabb ilyen 3 köteles kabinos felvonója, ami ebből a műanyag Olaszországból indult ide. Majdnem 8 km hosszú, és ezzel tartja a világ leghosszabb tengerfeletti 3 köteles ilyen kabinos felvonónak a rekordját. Egyébként a látvány 10-ből 10-es volt. Na, arra gondoltam, hogy elmesélek itt egy-két észrevételt ezzel a fukokkal kapcsolatban. Én ezt a szigetet igazából maximum annak ajánlom, aki strandolni akar, vagy gyerekkel van, mert a víz az jó meleg, és ja, sekély, meg minden, és ha szerencsés vagy, találsz egy strandot, ahol tudsz jól strandolni, és nincs tele szeméttel. Mondjuk a resortoknál biztos nincs tele szeméttel, de amúgy én ezen a szigeten végig azt éreztem, hogy ez gyakorlatilag bárhol lehetne. Tehát csak amikor elmentem motorozni valami falvakba, akkor éreztem, hogy Vietnámban vagyok. A legtöbb helyen úgy éreztem magam, mintha két lábon járó ATM lennék, folyamatosan le akartak húzni. A szállásadóm is bepróbálkozott, hogy ő rosszul adott vissza, de hát nem adott vissza rosszul. Azt hinnéd, hogy nagyon jó seafoodot lehet itt tenni a szigeten, mert ugye, hogy mindenhol halászfalvak vannak, és nem. És ellenben drága is volt, és rossz is. Tehát én ilyen rossz tengeri, herkentyű tengeri gyümölcsöt én nem ettem még sehol, mint amilyet itt ezen a szigeten. Végül is megnéztem, jó, egy ilyen turista attrakció az egész. Szerintem pár év múlva még inkább az lesz, mert most építik az új repteret is, ami még nagyobb lesz, mint az előző. Hát mérlegelje, aki Vietnámra kíváncsi inkább, annak nem biztos, hogy érdemes ide eljönni. Viszont aki strandolni akar, meg pihenni, meg nyaralni, annak jó lehet ez a hely. Ez viszont lehet, hogy rohadt jó lesz, mert most takarítják a kabinokat. És csak beugrom, aztán egyedül leszek visszafele. Okay. They're cleaning just for me. Very good. Okay, thank you. Ciao. Ami viszont még jó ebben a szigetben, hogy van rajta normális út, szinte végig teljesen normális utak vannak. Vannak eldugottabb szép helyek, vannak kis falvak, amik mondjuk aranyosak, meg a természet, még van egy nemzeti park a közepén. Még egyelőre van nemzeti park, reméljük meg is marad. És van például kórház, tehát hogy azt hiszem, hogy 2 kórház is van, egy magánkórház, meg egy állami kórház. Tehát nem vagy elszigetelve, nem vagy a világ végén, van normális internet, van minden közigazgatásilag, minden elérhető. Úgyhogy ja, ebből a szempontból egy biztonságos úti cél még, hogyha gyerekkel utazol és táncolnak a kamerának. Nekik is van ozmójuk, csak ők erre használják.
Hát, így búcsúzik tőlem kuka. Éppen robogóval tartottam vissza a szállásomra. Hát nem tudom, hogy ez meddig fog eltartani. Max fél órát még itt dekkolok, aztán utána el kell indulnom. De hát az eső, ez nem viccel. De a helyi erők, ők bírják a strapát. Van nylon kabátjuk, fölveszik, azt mennek. Én nem vagyok ennyire hardcore, de lehet, hogy kénytelen leszek majd. Vártam már sokáig utána, mert hogy elkezdett áradni, és az utat elöntött ilyen sáros víz, ami amúgy a motor alja az teljesen elmerült benne, úgyhogy a cipőm is csupa víz. És hát ilyen állapotba sikerült megérkezni. És miközben jöttem, úgy vert az eső, hogy mint a tűvel szurkáltak volna. Annyi a szerencse, hogy nincs hideg, tehát hogy azért 30 fok van itt. De azért a motoron azért, ja, kemény volt. De lényeg, hogy egybe visszaértem a szállásra. Már itt vagyok a reptéren, de mint kiderült, elvileg tilos halszószt feladott podgyászba felrakni. Hát én azért megpróbálom. Hát ha kiszúrják, akkor majd kivetetik velem, gondolom én. Majd majd meglátjuk, hogy mi lesz. Most minden kiderül majd. Aki még nem utazott Vietjet Airrel, annak elmesélem, hogy ráírja egy jegyre, hogy 12-es kapu, majd kiírja, hogy 14-es kapuhoz kell menni, majd amikor kezdődik a boarding, akkor átküld a 3-as kapuhoz. Úgyhogy teljes káosz. Ja, és ezt a járatot már kétszer törölte előtte. Én remélem, hogy most már tényleg elindul.